láttad, elvágottam. Hát csak mindenki édes, mindenki lenne. Alice! Gáz volt! Te vagy az ifjúsági tanácsadó. Nem nyomsz újra metet, ugye? De időnként. Állj levele. Mert kapudrag, mi? Nem, az végállomás. Én jövök! Tüntessük el a narkót. Jó, intézem. De ne így porszívózz! Akkor mondjátok meg, hogy mit csináljak. Betszó megcsinálom. Ez egyértelműen baleset volt. Hál' Isten. Csak ne érjetek a holttesthez. Megvárod az első pofont, és már mész is le a földre. És eljátszod a hullát, vagy mit tudom én, ahogy a puha pöcsök szokták. Felhúzd az időt, elő a korbit! Hogy tudtok most enni? Kajával lehet legjobban levezetni a feszkót. Nem kértek? Finom? De én kérek. Soha nem ütnék meg egy csajt! Au! Te nyomolsz rám? Én nyomulok Vagy rád? lesmároltál? A franc akar lesmárolni! Látod, megint behajolsz? Nem akarok smárolni. Esküszöm, ez életem legcikisebb bunyója.